Igen. Testre szabott szolgáltatás. Legyenek konkrétak. Tehát itt látom azt, hogy testre szabott szolgáltatás. Azt szeretném olvasni, hogy mi az, amit testre szabnak. Igen. És ha dűlőre jutottak egymással, akkor ezt a két tényezőt írjuk föl, amihez néhány kérdőjelet majd én is szeretnék hozzátenni. Kevés időnk van, tehát csak az a kérésem, de jó lenne, ha ebből tanulságokat vinnének haza. Jó? Köszöntök mindenkit itt a Teleházban. Örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek a mai alkalomra. Sok igény érkezett hozzánk a községből, hogy autóadásvétellel szeretnének információt kapni, és mi kapva kaptunk az alkalmon, és csináltunk csapatmunkában nektek egy kis előadást, hogy akinek ilyen igénye van, hogyan juthat minél előnyösebben, olcsóbban, gyorsabban autóhoz. Az előadásunk címe Trabant Szállni elvezet, itt láthatjátok a készítőket, és a személygépkocsi adásvétel gomnyomással ezzel fogunk ma foglalkozni. Gyere a Teleházunkba, bármilyen problémád van, és segítünk neked, akár megkeresni az adott autót, amit te venni akarsz, vagy eladni akarsz, vagy akár letölteni akarsz valamilyen nyomtatványt, kitölteni. Mindenben segítségeddel leszünk. Például a www.használtautó.hu oldalán, itt láthatjátok a kezdő oldalt, és itt mutatom, ezeken mehettek tovább, hogy az autót itt, aztán hogyan adjam el, hogyan fotóztassam a kocsimat, egyéb információkat találhattok. És itt ugye ki is lehet választani mindenféle, értelemszerűen mindenféle módon az autó típusát, színét, egyéb. Ügyfélkapi hozzáférésünk, hogyha van, akkor meg tudjuk nézni, hogy körözik-e az autót. Hát az ügyfélkapu, ez több dologra is jó, bizonyára mindenki tudja. Többek között az is előnye, hogy nem kell annyi jelszót betanulni, meg nem kell annyi jelszót fölírni az ügyfeleknek, aki betér az Magyarország.hu-ra, hanem elég egyet. Itt be kell jelentkezni, hogy már van egy ügyfélkapu regisztrációnk, és ezek közül a szolgáltatások közül választhatunk, és ha beléptünk a gépjárműkereső oldalra, akkor itt beírva a gépjárműnek a rendszámát, akkor már is látjuk, hogy körözés alatt áll-e, vagy nem. Ha valaki megunta az autóját, akkor pedig újra és újra várunk mindenkit vissza, hogy újra és újra segíthessünk, és újabb autókat
találhassunk. Egyedül nem megy, mint mondja Hofi, így nekünk is kell, hogy folyamatosan együttműködjünk és pályázzunk. Ugye itt a nagy Európai Unió. Ahhoz, hogy mi is európaiak legyünk, fejlesztenünk kell, akár otthon, akár a vállalkozásunkban, akár településenket, vagy az Magyarország pontunkat. Ki az, akiket szeretnénk megcélozni? Mint látjátok, felsorolás elsősorban a magánszemélyeket, hiszen ővelük találkozunk nap mint nap. Ővelük találkozunk az utcán, ővelük találkozunk az iskolában, amikor jön a gyerekért, vagy az óvodában, vagy a polgármesteri hivatalban, vagy bármi más helyen. A gyerekeknek ugye látjátok, hogy különböző pályázati lehetőségek vannak, ugyanígy a nyugdíjasoknak, diákoknak. Szeretnénk azt, hogyha ők bejönnének hozzánk és segíthetnénk nekik. Segítünk a vállalkozásoknak, legyenek egyéni vállalkozók, vagy társas vállalkozók, vagy manapság egyre jobban előtérbe kerül a családi gazdaságok. Tehát mi is itt Hercegszámon is, vagy ahonnan én is jöttem, mezőgazdaságból élnek az emberek, őnekik is szeretnénk segíteni. Mi az, amit nyújtunk? Önöknek, örökért. Pályázatokat keresünk, segítünk, tanácsadunk, folyamatosan nyomon követhetjük a pályázatot, mert ez olyan, mint a mi gyerekünk. Mert ha mi írtuk meg, akkor az már egy picit a mi gyerekünk is. Természetesen több szem többet lát. Nagyon fontos átnézni a pályázati dokumentációt, mielőtt elküldjük. Vannak konkrét helyek, amiket tudunk ajánlani. Ehhez hadd mondjam azt, hogy sok helyen van e-mailes pályázati figyelő lehetőség. Mi magunk összeszedjük azt, hogy mi érdekel minket, hogy mi magánszemély vagyunk, vagy társasvállalkozás, vagy őstermelő, és lebontva csak azokat a pályázatokat kapjuk meg, ami minket érdekel. És még egy plusz. Az ön sikere a mi sikerünk. E-Magyarország Centrumot működtető NT Non-Profit Közhasznú Kft. Gazdasági igazgatóasszony átadná a régió legjobb eltanácsadó díját a nyertes csapatnak, akit most be is jelent önöknek. Először is nagyon nehéz dolga volt, azt hiszem mindenkinek, aki leadta a szavazatát. Ugyanis olyan helyzetbe hoztak minket, hogy egy pont különbség van az első és a második helyzet között. Úgy döntöttünk, amit tehettünk, megtettük, hogy igen, azt mondtuk, hogy a legjobban azt tükröző, hogyha bejön az ügyfél, akkor mit ad elő a csoport. Természetesen az autókereskedők a kettes csapat volt. Ők egy ponttal többet kaptak. Ellenben Marika néni fantasztikus kiszolgálásával egy ponttal maradt le a 8-as csoport. Úgyhogy Gyurikának is gratulálunk. Mit tudtunk most tenni? Először is szeretnénk azt mondani, hogy amit mi most át fogunk adni ajándékot, ugye egy csoportra készültünk, egy csoport minden tagjára, mert hogy egy nagyon értékes ajándék van benne, egy 2 napos budapesti bentlakásos, természetesen ingyenes tréning. Tehát Németné Rátkai Margit, ő már elment, utána küldjük. Jó. Nagy Erika, Huszka István, Grótkis Krisztina, Bán Róbert, Törteli Lajosné, Hegyi László Éva, és akkor a külön díjunk a 8-as csapat vezetőjének, hogyha kifáradnak. Jöjjön! Akkor megérdemli a külön jutalmat. A legjobb
előadónk Szabó György Róbert, gratulálunk! Várjuk! Nagyon szeretném megköszönni, hogy itt voltak. Nagyon szeretném megköszönni, akik itt maradtak velük az utolsó percig. Tudom, hogy vannak olyanok, akik azért mentek el, mert nagyon nehéz ide eljönni, nagyon nehéz innen hazajönni. Úgyhogy külön megtiszteltetés számunkra, hogy ennyien kitartottak mellettük. Nagyon reméljük, hogy a jövő évben is lesz lehetőség ilyen találkozókra. Ez sok mindenem múlik, az egyik a pénz, a másik pedig az az igény, hogy önök ezt igénylik. Várjuk a visszajelzéseket, hogy szeretnének-e továbbképzéseken találkozni az E-Magyarország Centrummal. Ez nekünk egy jó lehetőség arra, hogy a valós igényeket elégítsük ki, és természetesen mindent elkövetünk azért, hogy ez meglegyenek az anyagi források is. Nagyon köszönjük még egyszer a helyszínnek, amit adott nekünk, a szervezőnek, mert azt mondom, hogy önök nélkül és ezt már csak egy dolgot köszönök még, azt, hogy egyáltalán ilyen aktívan részt vettek a mai napban. Jó volt látni ezt a tréninget, és nagyon jó utat kívánok mindenkinek.